Néhány évvel ezelőtt a hidrogén technológiáról még mindenki csak úgy beszélt, mint egy jövőben majd egyszer elérkező csoda. Ma már viszont komplett működő rendszerek vannak Magyarországon, komoly projektek, és ugyebár van egy ökoszisztéma, amelyikben Magyarország bekapcsolódhat. Ez a mai rendezvény arról szól, hogy az egész ökoszisztémát meghívtuk ide. Ez azt jelenti, hogy a hidrogén teljes technológiájával lehet találkozni. Jelen lesz a Ballard, ők, akik az üzemanyagcellát, a mögöttem lévő üzemanyagcellát gyártják. A teljes gyártást mi fejezzük be itt Magyarországon a Ganzer Kft-nél. Itt jelen lesz a Plug, ők az elektrolizálót gyártják, illetve hidrogén kompresszor technológiával a Burkhardt és a Fornovo. A Ganzer, illetve a Ganz Energy Kft. Bemutatja az elmúlt évek fejlesztéseit, a legújabb projektet, ami a Ballarddal közösen készül egy 1 megawattos üzemanyagcella az MFGT részére, illetve egy K+F fejlesztés eredményét, ami már a gyártás is megindult, a tervezési szakasz lezárult, egy 1 megawattos elektrolizálót, ami a Plug technológiájára, a Plug stackre épül. Nagyon büszkék vagyunk rá, hogy mi itt Magyarországon magyar mérnökökkel és hazai gyártással tudjuk a saját gépeinket legyártani és szállítani. Ez azt jelenti, hogy Magyarország igazából már belépett ebbe az ökoszisztémába, ebbe a rendszerbe, és a teljes hidrogén technológiát tudjuk itthon gyártani.